Tudatjuk lakosainkkal, hogy a 352-es házszám alatt árusítanak. Bujócskában meg nem keresett kislányokat, sárga ujjakra nem ható nikotintapaszokat, fel nem fedezett tehetségeket, megharabdált fényképkereteket, pohár alján megbújó túláztatott piskótákat, és évek óta megfakult hazugságokat. Tessék, itt vagyok. Én még relatíve tisztának számítok, először állok itt. Én még őszinte dolgokat mondok. Mondjuk pár frappáns mondatot, elmondhatom, mi a baj a világgal, velem, a szerelemmel, vagy a ragrímemmel. Figyelj, mondj már valamit, amit elszlemmelhetek. Nem játszom ki a felvidéki kártyát. Uncsi. Elnézést, valakinél valami lófasz helyzetek. Hello. És akkor most ilyen egy OB, hogy húsvéradásban magad csillogtatod, aztán felszabadulsz. Jó. Ha ez a perc a felszabadulás pillanata, állj meg velem egy pillanatra, és hallgassd meg, milyen a túlterhelt elmék alakulata. Hogy hogyan jutsz el a mélypontra, és merre kéne indulni onnan. És tudjátok, mi basz fel? És annyira felbasz. Felbasz, hogy kiálltam ide terápia szlemmel, hogy nem tudok mit kezdeni őszinteségemmel. Felbasz, hogy állandóan építenem kell magam, felbasz, hogy imádok rombolni. Felbasz, hogy átlátszó vagyok, és felbasz, hogy nem láttál át rajtam. Felbasz, hogy kiskoromban minden barátomnak volt fütyjele, csak én nem tudtam fütyülni. Hogy még szerinted is én vagyok az élet leggennyesebb végbele, ami rosszul fog elsülni. Felbasz, hogy holnap felkelek, és ez már csak emlék lesz. Hogy holnap felkelek, és már csak a mellettem kacagó fekete csönd marad. Hogy céltalanul pusztulok, hogy a dünem csillapul, hogy a tükör mogul, nem szól senki, hogy ez az egész majd hangtalanul elárvul, és hegessé gyógyul. Hát ma ez vagyok én. Az, aki nyomtalanul kifakul, mert kitették az életnek, és ott felejtették. Hazug, búcsúzom tőled, hazug, a szavakból épített vár könnyen összedőlhet. Nem, anya, nincs semmi baj, már jól vagyok. Nem, anya, már nem emlékszem, miért szöktem el. Nem, anya, nem tudom, hová lettek papa gyógyszerei. Nem, anya, ezek nem vágások. Nem, anya, soha nem volt a Veronika meg akar halni a kedvenc könyvem. Nem, anya, nincs Tourette-szindrómám, én ilyen vagyok. Nem tudom, anya, nem tudom. Lehet tényleg csak találtatok. Tessék, itt vagyok. Kiáltottam, hogy ez nem egy Veroni. Ez a szabadság, ez a szabad száj, ez a száj szabadon. Csak engem ne kövess, ne lovagolj üres szavakon.